nyolcadjára megy el oda föl. Szerintem ez oda föl ilyen bauxitot szállít. Vagy föntről hozzá le a bauxitot, nem? Tényleg, az is lehet. Lehetséges, van az valami. Mondjuk tényleg kicsit kihalt ez a Michelin most, nem? Ja, mi vagyunk itt a mögé. Miért ilyen kihalt ez a helyszín? Nézd már, nem, a szarvasok nem lelegelték, bazd meg! Hát de... A kéreglakó! A szarvas gomba lelegelte. Felmászott odáig. Meg a bóbita. A kéregető! Kéreg. A kéregevő kéregetők. Ez az egyszer? Na, hol? Ott a víz. De ott van fönt a borsó. Na, azt. Ígyunk, menjünk, azt ígyunk. Sör. Sör. Ígyunk sör. Igen, Zalika. Én azt javaslom, hogy menjünk. Igen, sör, igen. Sör. Zalika, én megittem, tegnap megittem, ekkora volt a sör, ekkorát megittem, Zalika.